Boldog karácsonyt kívánunk mindenkinek! Jó azokkal találkozni, akik itt most 25-én együtt vagyunk, az Isten tiszteleten, meg szeretettel köszöntjük azokat, akik online követik a mai Isten tiszteletünket. Nem tudom, ti hogy vagytok vele, de én, ahogyan a Lidlben lehetett kapni a beiglit, én azonnal vettem. Úgyhogy én november óta már minden héten beiglin élek, a mákos meg a diós beiglin, és egyszerűen nem tudtam megunni, így karácsonykor sem. És vannak olyan dolgok, amiket az ember nem tud megunni. Így például azon is gondolkodtam, hogy 25-én az ember miért jön Isten tiszteletre. Nem lenne jobb otthon lenni a családban, vagy még az ágyban, a család körében, egy újabb beiglit megenni reggelire. És nem, mert ezt sem unjuk meg, és ez is nagyon jó, hogy az ünnepek alkalmával mi nem csak a saját családunkkal ünnepelünk, hanem a nagy családdal, az Isten nagy népével. És olyan jó, hogy egymást is köszönhetjük, és együtt lehetünk, és ünnepelhetjük Jézus Krisztust, aki testé lett, aki emberré lett, és lejött a földre a mennyei magasságból, a dicsőségből, hogy bennünket megszabadítson, megmentsen a bűneinkből, hogy helyreállítsa az Atyával való kapcsolatunkat, hogy békességünk legyen vele. Szóval csodálatos dolgokat tett velünk Isten, és ennek örvendezünk, és ez egy jó dolog, hogy erre újra rácsodálkozunk, mert ahogy a beigli is tud megszokottá válni, úgy a karácsonyi üzenet is, meg a gyülekezet is. De újra és újra felfrissülhetünk, és megerősödhetünk abban az evangélium üzenetben, hogy nekünk hatalmas Istenünk van, megváltunk van Jézus Krisztusban. Úgyhogy kérlek titeket, hogy fennállva énekeljük ezt az első éneket, erről szól, hogy ó, jöjjetek hívek ma lelki nagy örömmel. Most lelki értelemben igen jövünk, mert a jászolhoz nem tudunk elmenni, mert már nincsen, de 2000 év óta Isten népe megy lelki nagy örömmel. Jöjjetek hívek, a lelki nagy
Köszönjük neked, Úr Jézus Krisztus, hogy azért lehetünk itt együtt, hogy imádjunk téged, aki valóban a testet öltött ige vagy. Köszönjük, hogy az Atyától eljöttél erre a földre, hozzánk hasonlóbbá lettél mindenben, hogy bennünket megszabadítsál a bűneinkből, megszabadítsa a sátánnak a kötelékéből, és újra békességünk legyen az Atyával, az Istennel. Köszönjük neked ezt a drága ajándékot, köszönjük, hogy egy népet teremtettél magadnak, és mi ennek részeként most itt lehetünk, mint szabad evangéliumi gyülekezet, és köszönjük, hogy szerte az egész országban, az egész világon most összejöhetnek a te nevedben, és köszönjük, hogy ünnepelhetjük azt a szeretetet, amit irántunk megmutattál. Szeretnénk kérni, hogy te lelked által munkált hatalmasan bennünk azt, hogy újra rácsodálkozzunk arra, hogy mit kaptunk, és megerősödjünk abban a hitben, ami a miénk. Köszönjük neked azt, hogy valóban élvezhetjük a te ajándékaidat, és köszönjük azt a kibeszélhetetlen, kimondhatatlan ajándékot, amit valóban Atyánk a Krisztusban adtál nekünk. Frissíts fel így a szívünket, újíts meg bennünket, hogy valóban nagy örvendezés legyen a mi szívünkben, és ez láthatóvá legyen a mi egész életünkön, és most a mi Isten tiszteletünkön is. Kérjük ezt Atyánk Jézus Krisztus dicsőséges nevében. Amen. Foglaljuk el helyünket, vagy maradjunk akár állva. Valóban dicsérjük Istent tovább. Most ez az időszak, ez arról is szól, hogy el tudunk csendesedni, kicsit reménység szerint a nagy rohanásból is vissza tudunk venni, hogy valóban lássuk azt, hogy mi reménységünk az Krisztusban van. Betlehem kisvárosa, csend szállott már reány, fölötte behalt útra a csillag miriány, sötét utcákon mégis a örök fényre zel. Minden remény és küzdelem benned minden ma menn. Mert Krisztus szülte Mária, s még minden lény pihen. Az angyalok magasztaló szerelme rád figyel. Ó, hajnal csillag híres, a született a Szent. Az Úrra fönn is fényező, és béke ide lenn. Ó, Betlehem szent gyermeke, itt is kéresse el. Reggel bűnünk stölcve szívünk, szüless bennünk ma meg. Karácsony est az angyal, örömhírt énekel. Ó, jöjj közénk, s maradj velünk, Úrunk Immanuel. Amitől már ma elszoktunk, az a hó szerintem.
amit a gyerekek is nagyon várnak, de szerintem én is majd jöttünk befele, és mondtam, hogy már csak a hó hiányzik ugye itt a karácsonykor. Nekünk még a gyerekkorunkban volt, az idősebbek meg még nem csak a gyerekkorukban élték ezt meg, hanem még felnőtt korukban is, de ahogy jöttünk be, egyébként a Vértes magasabb részein ott hó van, tehát aki szeretne havat látni, az jöjjön Csákvárra, szeretettel várjuk egyébként, és akkor ott lehet egy kicsit hógolyozni is, de valóban nem ezek az érzések, de ezek is fontosak egyébként, hogy még azok, amik karácsonykor fontosak, de olyan jó, hogy az angyalok a mennyben hirdetik, ahogyan akkor is, hogy dicsőség a magasságban Istennek és a földön békesség, mert ezt hozta el nekünk, maga Jézus Krisztus, Gloria in excelsis Deo, az ugye ezt jelenti, hogy dicsőség a magasságban Istennek. Angyalok a mennyekben, édes dalt énekelnek, a hegyek vízhangozzák, boldogságuk himnuszát. Gloria, in excelsis Deo, in excelsis örvendező pásztorok, méltói vidám dalatok, mikről boldog szívetek, az örök hírni lehet. In excelsis Deo, in excelsis Deo. Jövetelmente és nagy, Ó Krisztus a Szent Király, kinek a születését az angyalok hirdették. In excelsis Deo, in excelsis Deo. Szeretettel köszöntöm a gyülekezetet, bátorításként pedig hoztam egy-két gondolatot. Most karácsony van, amikor is az Úr Jézusnak a születését ünnepeljük. Friss apukaként nagyon is átélem, hogy milyen az, amikor egy gyermek születik nekünk. És úgy gondolom, hogy minden egyes születés egy isteni csoda, de az, hogy Jézus, akire nézve minden teremtetett, ő maga is emberré vált, és egy ilyen gyámoltalan és kiszolgáltatott csecsemő testébe költözött, és rábízta magát néhány emberre. Az egy olyan áldozat, amit azt hiszem, hogy talán nem is tudunk emberi észre felfogni. És mindezt azért tette, hogy bennünket megváltson, megmentsen, és emellett igazán át is tudja érezni azt, hogy milyen a mi helyzetünk, hiszen teljesen azonosult velünk emberekkel. Két igevers, ami ide kapcsolódik. Az egyik a Filippi 2:5-től. Az az indulat legyen bennetek, ami Krisztus Jézusban is megvolt. Mert ő Isten formájában lévén nem tekintette zsákmánynak, hogy egyenlő Istennel,
hanem megüresítette önmagát, szolgai formát vett fel, emberekhez hasonlóvá lett, és magatartásában is embernek bizonyult. Megalázta magát, és engedelmeskedett mind halálig, mégpedig a kereszt halálig. Illetve a Zsidók 4:15-től. Mert nem olyan főpapunk van, aki ne tudna megindulni erőtlenségeinken, hanem olyan, aki hozzánk hasonlóan kísértést szenvedett mindenben, kivéve a bűnt. Járuljunk tehát bizalommal a kegyelem trónusához, hogy irgalmat nyerjünk és kegyelmet találjunk, amikor segítségre van szükségünk. Amen. Imádkozzunk. Úr Jézus, köszönjük neked azt, hogy vállaltad az emberi létnek minden gyötrelmét, minden kihívását, a kiszolgáltatottságot. Köszönjük, hogy mindezt a legnagyobb szeretetből tetted, az irántunk való mérhetetlen szeretetedből, és azzal a céltudatossággal, hogy elvégezzed a küldetésedet, hogy megválts bennünket magadnak. Köszönjük, hogy hitben megkaptuk a szabad utat te hozzád. Köszönjük, hogy ma is erre emlékezhetünk, és minden Isten tiszteletünkön, és ott, hogy minden napunkon is ez lebegjen a mi szemünk előtt. Kérlek, hogy áld meg most Danit, a te igéd szólóját, és tedd készé a mi fülünket és szívünket, hogy meghalljuk, amit ma üzenni akarsz nekünk. Az Úr Jézus nevében. Amen. Emlékszem, amikor gyerek voltam, akkor 24-én volt egy gyerekkarácsony, aztán 25-én délelőtt 10 órakor istentisztelet, 26-án is 10 órakor istentisztelet, és hogyha vasárnapra esett a 27, akkor vasárnap is 10 órakor istentisztelet, tehát elég sokat mentünk a gyülekezetbe, és érdekes volt, hogy beszélgettem egy baptista barátommal, és ő meg azt mondja, hogy a régi hagyományos baptista gyülekezetben 24-én volt istentisztelet, 25-én délelőtt és 25-én délután is volt istentisztelet, 26-án is volt délelőtt és volt délután is istentisztelet. És én néztem, hogy wow, ennyi istentiszteletre menni. Ugye a mai füllel ez kicsit olyan nehéz, hogy ennyiszer elmenni az istentiszteletre, vagy részt venni, már annyira ugye az internet, meg a közösségi média korában élünk, hogy ez a személyes találkozás kezd lecsökkenni, de nem is az a lényeg, hogy hányszor vagyunk, meg hányszor jövünk, egyébként fontos, hogy itt legyünk, meg jelen legyünk, de nem is ezt, hanem, hogy milyen szívvel vagyunk jelen, és hogy valóban Isten a mi szívünket akarja formálni, de ezt azáltal teszi, hogy jelen vagyunk az Isten tiszteleten, hogy ünnepeljük őt, és az a következő ének egy 17. századi angol dallam, jó, hogy nem velünk kezdődött az egyház sem, hanem már korábban is volt, sőt még korábban, és ez a Noel, ez, ahogyan ma vasárnap is mondtam, ez egy középkori dallamokból, karácsonyi énekekből maradt ugye, ránk itt a 21. században, és ennek a szónak a jelentése egy örömkiáltás, egy felújongás, hogy megszületett a megváltó, megszületett Krisztus. Úgyhogy nem egy új karácsonyi név, mert egy név is, ez most már ugye, gyerekeknek is adnak ilyen nevet, hanem ez egy újongás, egy felkiáltás, megszületett a megváltó. Hát így újjongjunk mi is, készülve az ige hirdetésre. Noel, Noel, Noel.
Szeretettel köszöntelek benneteket. Jó, hogy itt vagyunk karácsonykor, jó, hogy megérkezünk, és amikor visszagondolok egy kicsit a gyerekkoromra, van az az emlékem, hogy bizonyos években, bizonyos időszak alatt mi ugye már alig vártuk a karácsony reggelt a tesóimmal, és nagyon korán, nagyon hajnalba fölkeltünk, és nem is tudom, ilyen 5-6 biztos fönn voltunk, mert aznap reggelre volt ott minden, a fa, az ajándékok, és akkor előtte ugye nem láttunk belőle semmit, hogy így történjen a varázslat. És hát nem értettem, hogy a szüleim meg miért alszanak reggel. Utána nyilván kicsit, hogy felnőttünk, megértettük, hogy miért, mert hogy az este így hosszúra nyúlik, talán kisgyermekes szülőként még így is néhol. Mi nem így gyakoroljuk, viszont ma is megvan a karácsonynak szerintem az a veszélye, hogy ahogyan az elmúlt hetek teltek, nem tudom, hogy kinek mik voltak benne. A karácsonyban néha úgy érkezünk meg, mint akik épp hogy élünk, ugye? Hogy túléltük. Vagy hogy ma reggel is idejöttünk, és megcsináltuk, és akkor innentől már lehet lazulni. És talán néha megtörten, vagy hullafáradtan vagyunk így jelen az ünnepben, mint akik túlélték, akik megcsinálták, hogy épp hogy legyünk túl rajta, ezzel a lelkülettel, vagy ezzel a fáradtsággal, teherrel. És szeretnék ezt a mai igeszakaszt, amit hoztam ma, a Zsoltárok 24. szakasz egy picit tanít bennünket arról, hogy az Isten valami többet gondolt ki. Nem kell úgy megérkeznünk. A keresztény élet nem egy túlélés. Nem kell úgy célba érnünk, hogy utána elhasalunk és elterülünk, nem tudom holtan a célvonal után. Hanem az Istennek ennél jobb gondolata van, sokkal nagyobb erő az, amit ő ad az életünkbe. És így szeretném, hogy majd együtt ünnepeljük és együtt elmélkedjünk a 24. Zsoltáron, amit mindjárt föl is olvasok. Viszont ha visszaemlékeztek az elmúlt hetekre, nem hirdettük nagyon sokszor, de ahogyan egész évben az újszövetségi leveleket tanulmányoztuk, arra gondoltunk, hogy karácsonykor szeretnénk megnézni néhány olyan ószövetségi szakaszt, amik Jézus születéséről, a karácsony üzenetéről és az ő eljöveteléről szólnak. És ugye így volt szó az elején az Immanuel proféciáról, az Ézsaiás 7-ből, hogy egy szűz fogan és fiút szül, és aztán Bence beszélt az Ézsaiás következő 2 fejezetének egy kis részéről, hogy egy gyermek adatik nekünk, egy gyermek születik, aki fontos lesz. Aztán volt szó, Gábor beszélt a Jeremiásból arról, hogy Jézus az a sarj, aki kinő és király lesz, és eljön majd újra, és aztán vasárnap Adorján tanított bennünket a Mikáás könyvéből, amikor azt olvastuk, hogy Jézus Betlehemben fog megszületni, és hogy Betlehem egy kisváros volt, és Istennek néha kicsikkel van nagy terve. És ma pedig kifejezetten ugye advent, vagy hát az advent vége van a karácsony, konkrétan az ünnep, és ahogyan az advent az eljövetelt jelenti, egy olyan szakaszt fogunk ma megnézni, amikor tényleg egy királynak az eljöveteléről van szó. Hogy együtt tudjuk ünnepelni azt a királyt, akit nem csak 2000 évvel ezelőtt vártak sokáig, hanem hogy mi is tovább várunk, és a karácsony évről évre emlékeztet minket arra, hogy valami nagyobb eljövetelt, valami nagyobb dicsőséget várunk, mint a karácsonyfa, vagy a fények, vagy az ajándékok, amiket egymásnak adunk. Így szeretném felolvasni a 24. Zsoltárt, néhány vers, úgyhogy akinek van Bibliája, vagy talán ki is lesz téve, kövessétek velem, és együtt fogunk gondolkodni az igeversein, hogy Isten mit szeretne tanítani nekünk ebből. Tehát Zsoltárok 24, Dávid Zsoltára ez. Az Úré a föld, és ami betölti, a földkerekség, és a rajta lakók. Mert ő vetette meg alapját a tengereken, ő rögzítette a folyókon. Ki mehet föl az Úr hegyére, és ki állhat meg szent helyén? Az ártatlan kezű, a tiszta szívű, aki nem sóvárok hiába valóság után, és nem esküszik hamisan. Áldást nyer az ilyen az Úrtól, igazságot a szabadító Istentől. Ilyen az a nemzedék, amely hozzá folyamodik, akik Jákob Istenének orcáját keresik. Emeljétek föl fejeteket, ti kapuk, emelkedjetek föl, ti ősi ajtók, hogy bemehessen a dicső király. Ki az a dicső király? Az erős és hatalmas Úr, az Úr, aki hatalmas a harcban. Emeljétek föl fejeteket, ti kapuk, emeljétek föl, ti ősi ajtók, hogy bemehessen a dicső király. Ki az a dicső király? A seregek ura, ő a dicső király.
Magasztalunk téged, mennyei atyánk, azért, mert tényleg dicső király vagy. Te vagy a földkerekségnek és mindennek az ura. Dicsőítünk téged az ünnepért, a közösségért. Dicsőítünk téged azért, mert meghívsz, hogy legyünk veled. És köszönjük neked ezt a mai délelőttöt, reggelt, amikor együtt lehetünk, és a te igét körül lehetünk. Köszönjük neked, hogy ez élő és ható. Szeretnénk, hogy beleszólj az életünkbe, hogy formálj bennünket ma a te szavad által. Hadd nyissuk meg így mindannyian ma a szívünket neked, te előtted. Segíts ebben, kérünk, és taníts, formálj bennünket ma reggel. Ezt kérjük a te fiadért, Jézus Krisztusért. Amen. Néhány igeverset szeretnék kiemelni a Zsoltárból, és talán egyébként hagyhatjátok kint a szakaszt, vagy akinek van Bibliája, ebbe fogunk ma gondolkodni. És ez a Zsoltár azzal kezdődik, hogy az Isten bemutatkozik benne. Dávid arról beszél, hogy Isten hatalmas, és övé a föld, és minden a földön az Isten tulajdona. Ő az, aki teremtett és alkotott mindent. Ő az, aki azt mondja itt, hogy ő vetette meg a föld alapját a tengereken, és rögzítette a folyókon. Nagyon jó megnyugodni ebben a gondolatban, hogy sokszor, amikor visszagondolunk a teremtésre, és az Isten így emlékeztet bennünket arra, hogy ő hogyan alkot, és miket alkotott. És ha visszaemlékeztek, akkor ott azt olvassuk, hogy Isten mondott valamit, és az meglett. Az ő szava olyan hatalmas, hogy megvalósul. És amikor sokszor a teremtésre így visszagondolunk, akkor talán azt gondolhatjuk, hogy az Istennek valami nagyon speciális időszaka volt. Ez volt az ő főműve, és utána ugye megpihent, és többet ilyet nem csinál. De ez a kis ige szakasz itt emlékeztet bennünket arra, hogy Dávid is megemlékezik erről, hogy nem, Istennek a teremtés nem volt különleges erejű, vagy különleges hatalmú dolog. Ő Isten maga, aki mindenen uralkodik. És ma is ugyanazzal az erővel, és ugyanazzal a ható szavával megformálja a mi életünket, megszólítja a mi szívünket, és újjá teremtett bennünket. Újjá teremt bennünket, vagy bennünk új dolgokat, és ugyanúgy szól ma az életünkben, ugyanazzal a hatalommal és erővel, amikor a teremtésben szólt. Ő az az Isten, aki mindent irányít. És lehet, hogy ma némelyikünknek szüksége van erre az emlékeztetésre, hogy ugye amikor egy picit szétcsúszik az életünk, amikor nagy a káosz, akár karácsonykor, akár karácsony előtt, vagy karácsonytól teljesen függetlenül is más okok miatt, akkor szükségünk van arra, hogy az Isten emlékeztessen arra, hogy a kezembe vagy. Enyém vagy te is, ahogy a földön minden. És én uralkodok, én tartom a kezemben az életedet, én tartom a kezemben mindazt, amit neked tervezek, és a megfelelő pillanatban fogom neked odaadni. Ő az, aki felette van a terveinknek, a gondolatainknak. Ugye már újra és újra találkozunk azzal, és én is azzal a kellemetlen gondolattal, hogy igen, jól tervezünk, de az Isten még jobban tervez. Az ő terve, az ő gondolatai fölötte vannak a mi gondolatainknak. Szóval látunk egy szuverén, egy mindenható Istent, akinek tényleg mindenre van hatalma. És utána a Zsoltáros, itt Dávid fölteszi ezt a kínos kérdést, hogy amikor tényleg az Istent látjuk olyan valóságosan, az ő teljes dicsőségében, teljes hatalmában, találkozunk az ő erejével, és azzal, hogy ő mennyire hatalmas, hogy ő mennyire tökéletes, hogy ő mennyire fenséges. Azt mondja Dávid, hogy ki mehet föl az Úr hegyére, és kiállhat meg szent helyén. És ahogyan fölteszi ezt a kérdést, ez a Zsoltár, igazán, és ahogyan elmélkedtünk az előző két versén, az a válaszunk, hogy hát senki. Senki. Jeruzsálemben abban az időben még nem állt a templom, amit Salamon épített, ugye Dávidnak a fia. Dávid idejében viszont ugyanúgy magaslaton volt a város, és Dávid épített ezen a magaslaton várost és palotát magának. És a templom, vagyis az Isten tisztelet még nem azon a hegy csúcson történt, amin korábban, vagyis amin később, hanem a korábbi Sion hegyén. És tulajdonképpen itt Sion hegyéről van szó, és ugyanúgy szokása volt akkoriban az embereknek, hogy fölmenjenek az Úr hegyére, hogy ott találkozzanak az Istennel. Mert hogy akkor még ilyen központosított volt ez a gondolkodás, a kapcsolat Istennel. És ezért teszi föl Dávid ezt a kérdést, hogy ki mehet föl az Úr hegyére? Ki az, aki ott találkozhat tényleg Istennel? Kinek van erre joga? Ki az, aki erre tényleg kész, vagy aki az érdemei alapján ezt megteheti?
És ugye mi már egy picit más szemszögből szemléljük ezeket a verseket, és ezért lehet talán őszintén ez a válaszunk, hogy azzal az Istennel, aki minket kigondolt, azzal az Istennel, aki a mi életünket kigondolta, aki a kezében tartja az életünket, aki megtehet bármit, tökéletes és dicsőséges, és aztán nézzünk magunkra, ki mehet oda föl? Kinek lehet találkozása Istennel? Hát senkinek. Senkinek. Nincsen arra eredményünk, nincs arra érdemünk, hogy az Istenhez jöjjünk. És aztán, ahogy folytatjuk ezekben a versekben, azt olvassuk, hogy Dávid meg is válaszolja ezt a kérdést, és azt mondja, hogy az ártatlan kezű, a tiszta szívű, aki nem sóvárog hiába valóság után, és nem esküszik hamisan. Hogyha eddig az volt a gondolatunk, hogy hát azért én fölmehetek, nem tudom milyen oknál fogva, vagy azért mégis lehet találkozásom Istennel, vagy kiálthatok az Úrhoz segítségért, akkor ebben a 4. versben, amit olvastunk, hogy ártatlan kezű, tiszta szívű, olyan, aki nem sóvárog a hiába valóság után, és nem esküszik hamisan, sosem hagyta el a hazugság a száját. Ezekben a felsorolásokban biztosak lehetünk, hogy ezek nem mi vagyunk. Az Ószövetségben még igen igyekeztek az emberek ebben élni. Az Ószövetségben még igen igyekeztek arra, hogy ne legyen hogy a jó cselekedetek ott legyenek, hogy a kezünk a tiszta, vagy az ártatlan kéz, hogy ne kövessünk el semmit úgy, ahogyan az Istennek nem tetszik, ne legyen semmi bűn köthető a mi kezünkhöz. És aztán azt is mondja, hogy a tiszta szív, ami igazából a tiszta motiváció, a tiszta szándék. A szívnek az ártatlansága, amiről itt beszél. Az már egy kicsit nehezebb téma, de azért mi érezzük, hogy ezekben mind elbukunk. És aki nem sóvárog a hiába valóság után. Ez egy érdekes felsorolás részlet, de ha belegondolunk, hogy mennyi minden után vágyakozunk a mindennapokban. Vagy csak most a karácsony is fölhoz egy ilyen kis apróságot, hogy mi az, amire vágytál karácsonykor. Mi az, amire igazán vágytál karácsonykor. Ami esetleg egy ajándék, és nem is nem egy kapcsolat, egy beszélgetés, egy olyasmi, hogy mondjuk a családdal együtt vagyunk, hanem valami konkrét ajándék. És a szívünk az tényleg olyan, ha őszinték vagyunk, hogy egyfolytában sóvárgunk, vágyakozunk valamire. Valamire, ami hiába való, ami nem marad meg örökké, ami nem tartós. Nem, hogy itt a Földön nem tartós, hanem még az örökké valóság szempontjából se tartós. Szóval azok a dolgok, amiket Dávid itt fölemleget, azok mind olyan dolgok, amikben valahogyan hiával vagyunk. A jó cselekedeteink révén, a tiszta szívünk miatt, a tisztátalan szívünk miatt, vagy a tiszta szívűség hiánya miatt. És egyfolytában olyan dolgok után vágyakozunk, és akkor már arról nem is beszélek, hogy mi jön ki a szánkon időnként. De az a jó hír, hogy van valaki, aki nem ilyen. Van egy jó hír, hogy van valaki, aki nem olyan, mint mi. És ez az a Jézus Krisztus, aki megszületett karácsonykor. Ő az, akit Isten elküldött ide a földre, mert tudta, hogy nekünk nem ártatlan a kezünk, és nem tiszta a szívünk, és hiába valóságok után vágyakozunk. És olyan dolgokat beszélünk, amik az Isten nem szolgálják, amik az ő dicsőségét megcsorbítják valójában. És olyan jó karácsonykor ebben a gondolatban megnyugodni, hogy az Isten meg akar hívni bennünket az ünneplésre, meg akar hívni bennünket az ő hegyére. Nem akarja, hogy ez a kérdés úgy maradjon, ahogyan Dávid itt fölteszi, hogy ki mehet oda föl, amikor látjuk azt az Istent, aki ennyire tökéletes és ennyire távoli a természetében tőlünk. Isten azt akarja, hogy te menjél föl az Úr hegyére, és legyen találkozásod vele. És ezért küldte el Jézus Krisztust, akinek viszont ártatlan a keze, és tiszta a szíve, aki soha nem követett el semmilyen bűnt, hanem tökéletes emberként élt, hogy tökéletes áldozat lehessen később. Azért, hogy neked legyen találkozásod. Ő az, aki tiszta szívvel és tiszta kézzel, és tökéletesen, szeplőtelenül halt meg. Értünk, akik mocskosak vagyunk, akiknek bűnös a szíve, akiknek egyfolytában hiába valóság után vágyakozik a szíve, és akik az életünkkel tényleg értelmetlen célokat hajhászunk.
És Jézus Krisztus az, akiről itt megemlékezhetünk, akire rámutat ez a pár vers, hogy ő az, aki meghalt értünk, hogy helyreállítsa a mi életünket, hogy helyreállítsa a szívünket, hogy készé tegyen a jó cselekedetekre kézzel, hogy valódi, gyakorlati életet éljünk érte, miatta. Ő az, aki tiszta szívvel ajándékoz meg minden nap, ha kérjük őt. És ez a vers meghív bennünket a bűnbánatra. Nem nagyon szeretünk gondolkodni a bűneinkről, nem nagyon szeretünk egyáltalán arról gondolkodni, hogy mi miért vagyunk bűnösök, vagy mi van igazán belül a szívünkbe. És keveset beszélünk, és keveset gondolkodunk, és keveset tanítunk is itt a megbánásról, a bűnbánatról, a bűnvallásról. De talán tavaly előtt, vagy tavaly nyár előtt beszélgettünk talán többet arról, hogy mit jelent az, hogy az evangéliumi bűnbánat és bűnvallás, az valamiképpen a motorja mégiscsak az Isten kapcsolatunknak. Mert hogy az Isten emlékeztet minket arra, hogy ártatlan kézzel és tiszta szívvel vár minket. És ez egy elérhető dolog. És úgy, hogy tudjuk, hogy Jézus Krisztus azért jött, hogy elszenvedje a mi bűneinknek a büntetését, és az, amit ő a kereszten véghez vitt, az nekünk megbocsátást szerez, az felszabadít bennünket arra, hogy meglássuk azt, hogy milyenek vagyunk. Hogy megbánjuk azt, hogy milyenek vagyunk. Hogy megbánjuk azt, amit tettünk, mondtunk, akár csak ma reggel, vagy tegnap előtt, mert hogy ezek folyamatosan felütik a fejüket az életünkben. És az Isten felszabadít és meghív bennünket arra, hogy lássuk meg, hogy mennyire bántjuk őt, amikor bántjuk egymást. Vagy amikor saját magunkkal nem vagyunk rendben. És meghív bennünket arra, hogy lássuk meg a bűnünket, hogy valljuk meg a bűnünket, néha egymásnak, néha csak neki. És Jézus Krisztus az, aki miatt ígéretünk van arra, hogy ő megbocsátja a bűneinket. Nem tudom, hogy amikor a hibáidról, a bűneidről gondolkozol egy házasságban, egy kapcsolatban csak, akkor van-e az a bizonyosság benned, hogyha én bocsánatot kérek, akkor a másik hogy reagál? Mert hogy emberi szinten mindig ott van ez a rizikó, és mi van, hogyha másik amiatt tökre elítél, vagy megaláz. Ugye egy megalázó dolog valakitől bocsánatot kérni. Olyan, amihez meg kell hajoljon a szív. De amikor az Istenhez jövünk, akkor ígéretünk van arra, hogy amikor megbánással és bűnvallással jövünk, akkor ő megbocsátja a bűneinket. És megtisztítja a szívünket, amiről itt beszél. Készé tesz bennünket arra, hogy találkozzunk vele, hogy közösségbe legyünk vele. És ezzel szeretnélek bátorítani és hívni arra, hogy gyertek az Istenhez, és valljátok meg a bűneiteket. Hogy valljuk meg, hogy tegyük le, hogy bánjuk meg, hogy lássuk meg, hogy mi az a kár, amit a bűn okoz nekünk, egymásnak, és mi az a szomorúság, amit az Istennek okozunk ezzel. És Isten azt mondja, hogy ő kész 10-szer, 20-szor, 100-szor, 1000-szer megbocsátani. Vagy 10 000-szer, mert végtelen sok megbocsátásra van szükségünk. És Jézus Krisztus áldozata miatt Isten megtisztítja a szívünket újra és újra és újra. És minden nap szükségünk van arra, hogy hozzájöjjünk ezzel az alázatos, meghajolt szívvel. Hogy Uram, törékeny a szívem, törékeny az életem, megint vétkezek. De hiszem azt, hogy Te megújítasz. Ma is. És amikor megtapasztaljuk napról napra azt, hogy az Isten tényleg ártatlanná teszi a kezünket, tényleg tisztává teszi a szívünket, és Jézus Krisztusban elgondol nekünk olyan életet, amiben nem kell sóvárognunk hiába valóságok után. Nem kell, az Isten kapcsolatban nem kell teljesen értelmetlen célokat hajháznunk, és még komoly erőfeszítéseket is tenni, hogy elérjünk valamit, amit utána kárnak ítélünk. Hanem olyan dolgokba hív el, olyan munkákba illeszt bele az Isten, aminek örökkévaló hatása van, amiknek örökkévaló célja van. És megtölti a szánkat olyan dolgokkal, amik nem hamisan esküszések vagy eskük, hanem valódi olyan dolgok, amikkel fölépítjük egymást. Szóval azt mondja itt az ige aztán, hogy áldást nyer az ilyen az Úrtól, igazságot a szabadító Istentől. És azt mondja, ilyen az a nemzedék, amely hozzá folyamodik, akik Jákob Istenének orcáját keresik. Ezt gondolja ki az Isten nekünk, hogy Krisztusban
igazzá tett bennünket, és áldást nyertünk. Azt olvassuk az Új Szövetségben, hogy minden mennyei áldás miénk Krisztusban. Áldottak vagyunk, hogyha benne bízunk, hogyha benne hiszünk, ha belé vetjük a bizalmunkat, és naponta kérjük azt, hogy bocsásson meg nekünk. És itt azért fontos megtenni ezt a megfigyelést, hogy a megbocsátás hiánya azért valamiképpen megrekeszti az Isten kapcsolatunkat. Ugye, hogyha tényleg nem történik ez, hogy felfogjuk a bűneink súlyát, ha tényleg nem történik az, hogy megvalljuk, hogy tényleg nem szomorodunk meg rajta, akkor meg lehet rekedni egy ponton. És egyszer csak azt veszük észre, hogy igazán semmi kapcsolatunk Istennel. Hogy eltávolodtunk tőle. Lehet, hogy ez a bűnvallás hiánya miatt van. Pedig ő kész arra, hogy készé tegye a szívedet a vele való kapcsolatra. És igazán ez az élet, amit itt eltervez, amit a következő versekben olvasunk, hogy áldást nyerünk, hogy mi áldottak vagyunk. Hogy az életünk nem túlélés, hanem valamilyen folyamat, amiben egyre inkább megtapasztaljuk azt, hogy Isten mennyire szeret, hogy ő mennyire jóságos hozzánk, még a nehéz pillanatokban is. Mert amikor arról beszélek, hogy nem megtörten érkezünk meg valahova, vagy hogy a karácsonyt lehet erőteljesen megélni, és valódi ünnepként megélni, akkor nyilván nem arról beszélek, hogy a testünk ne romlana meg, mert de megromlik, de elfáradunk, de betegek leszünk, és küzdünk napi szinten, de a szívünk az teljesen máshova tervezte az Isten ilyenkor is. Hogy a szívünk azt tud ünnepelni, azt tudja meglátni, megélni azokat az áldásokat, amiket az Isten eltervezett. És amikor arról beszél itt az ige, hogy mert ilyen ez a nemzedék, aki hozzá folyamodik, és aki igazán az Isten arcát keresi. Ugye, hogy karácsonykor nem mást keresünk, meg egyébként az életben sem mást keresünk. Szóval, hogy nem hiába valóság után sóvárok, hanem az Isten arcát keresi. Hogy igazán az ő jelenlétére, a vele kapcsolatra, az ő személyének, és az ő végtelen, dicsőséges természetének a megismerése, ami örökkévaló ideig tart. Ez az, amiben meghív minket az Isten. Hogy a lelkünk ebben üdüljön. Hogy ebben éljük meg a karácsony ünnepét is, meg minden napot folyamatosan. És milyen jó lenne, ha azt mondhatnánk el magunkról, hogy megélnénk igaznak azt, amit itt beszél, hogy ez a nemzedék, egy olyan nemzedék, akár a gyülekezetünk kontextusában beszélve, egy olyan nemzedék, akik valóban az Isten arcát keresik, akik valóban nem hiába valóságokra vágyakoznak, hanem arra, hogy vele telítődjenek fel, hogy az ő személyére vágyakozik a mi szívünk. Ez az az áldás, amiben Krisztusban részesülünk, hogy felszabadulunk igazán megélni azt, akivel Isten tervezett bennünket. És aztán, ahogyan az eljövetelről gondolkodtunk, és picit próbáltalak belevezetni az unalmas részébe, a földrajzos részébe a történetnek, most picit folytatjuk azt a vonalat, ugye, és Jeruzsálembe egy picit így elképzeljük, ahogy Jeruzsálem város egy magaslaton van, és tovább olvassuk a következő verseket, ahol kapukról van szó, meg a beteléről, akkor fontos azt látni és tudni, hogy ez egy visszatérő motívum az Isten igéjében, amikor Isten bemegy egy kapun, és ennek mindig jelentősége van. Amikor visszaemlékezünk, ha valaki visszatud, és olvasta, ha nem olvasta, akkor szívesen beszélgetünk róla, vagy a 2 Mózesben tudtok olvasni egy kicsit a kijelentés sátráról, ami így az első templom volt a zsidó népnek. És fölépítettek egy sátrat, amit az Isten gondolt ki, és az volt a templom, az volt a szentély. És amikor elkészült ez a sátor a pusztában, a vándorlás alatt, akkor azt olvassuk, az Isten belevonult az ő dicsőségével, és az ő dicsősége kitöltötte azt a templomot, úgyhogy más nem tudott bemenni. Pedig a papoknak volt ott szolgálata. És az Isten bevonult a templomba. És aztán, ha tovább nézzük az igét, akkor, ha kronológiailag haladunk, akkor amikor Jézus eljött ide a földre, akkor neki is volt egy pillanat, amikor bevonult a templomba. Ugye a húsvét előtt egy héttel, virágvasárnapon az Isten fia bevonult a templomba, és egy szamárcsikón, és ez egy dicsőséges bevonulás volt. És amikor Jézus bevonult az ő idejében, már állt templom, akkor már a második templom állt, és annak a templomnak is több kapuja volt, meg a városnak is van kapuja, amin be kell menni. És nagyon jó az, ahogyan itt Dávidnál is
az ő palotája már állt, de talán az ő szavai itt ilyen szempontból profétikusak is, hogy látta már azt, és Dávid szívében eleve meg volt fogalmazva az a gondolat, hogy ő templomot akar építeni Istennek. És hogy lesz olyan pillanat, amikor a király megérkezik, akkor egy városba is, amikor megérkezik, akkor kapukon keresztül érkezik meg. És beérkezik, és ez egy dicsőséges, nagy pillanat. És azt mondja itt ebben a Zsoltárban, és valahogyan kifejeződnek Dávidnak a szíve vágya az, hogy amikor egy király megérkezik, az ünnep legyen. Hogy egy király ne egy romos városba érkezzen be, meg romos kapukon menjen keresztül, vagy egy beszakadt hídon kelljen valahogy átugrania. Hanem, hogy azt mondja itt, hogy emeljétek föl fejeteket ti kapuk. Emeljétek föl ti ősi ajtók, hogy bemehessen a dicső király. Ki az a dicső király? Az erős és hatalmas úr, az úr, aki hatalmas a harcban. Emeljétek föl fejeteket, ti kapuk, emeljétek föl ti ősi ajtók, hogy bemehessen a dicső király. Ki az a dicső király? A seregek ura, ő a dicső király. Szóval Dávid elvisz bennünket, ugye a Zsoltárokban nagyon élvezetes ez, hogy ilyen képek vannak, és érzelmekkel van tele az egész. És Dávid kifejezi ezt a vágyát, hogy amikor megérkezik ide a király, az dicsőséges pillanat legyen, az valami nagy dolog legyen. És azt mondja, hogy emeljétek föl fejeteket ti ősi ajtók, ti kapuk, nyíljatok ki a dicső király előtt, fogadjátok őt dicsőségesen, mert el fog jönni. És mi is ebben a reménységben vagyunk együtt karácsonykor, hogy nem csupán a múltat ünnepeljük, nem csupán azt ünnepeljük, hogy elnézést, a múlt itt van, a múltat ünnepeljük, hogy Jézus Krisztus eljött, hanem a jövőt is ünnepeljük, hogy ő újra eljön, és dicsőséges királyként jön el. És amikor ő megjelenik, akkor az Istennek nem az a vágya és gondolata, hogy mi lelkileg megroskadva várjuk őt, hanem hogy az egy dicsőséges pillanat legyen. Az az ő dicsőségének a pillanata lesz. Az a találkozás, az róla fog szólni, amiben mi üdülünk. Az ő dicsősége az, amilyen mi javunkat szolgálja, ami nekünk jó, ami szívünket vigasztalja és bátorítja és erősíti meg. És Dávid itt erre bátorítja a kapukat, hogy emelkedjetek föl, emeljétek föl fejeteket, legyetek készen, mert eljön a király. És az advent erre emlékeztet minket, hogy mi várjuk Jézusnak az eljövetelét. És az az igazi reménységünk, amiben tényleg erővel bízunk, hogy már közelebb vagyunk a második eljövetelhez, mint az elsőhöz. Hogy már mindjárt eljön a dicső király. Mindjárt eljön az a pillanat, amikor megváltozik a történelem újra. Amikor megváltoznak életek, életminőségek újra. Amikor elváltozik a mi megfáradt, halandó testünk is. És találkozunk Jézus Krisztussal személyesen, aki az ő életét adta értünk, mert annyira szeretett. És nagyon jó, ahogy itt bemutatja ismét az Istent, Dávid, hogy ki az a dicső király, az erős és hatalmas úr. Az úr, aki hatalmas a harcban. Ilyen a mi Istenünk. Ő hatalmas a harcban. Ahogyan láttuk az elején az ő teremtő erejét, itt vissza emlékeztet bennünket arra, hogy az Isten nagy harcos. Ő mellettünk harcol, és győztesként tér vissza. Jézus Krisztus, amikor a kereszten meghalt, akkor harcolt értünk. Akkor harcolt azért, hogy mi ne vesszünk el. És ez neki küzdelmes volt, de győzött, mert feltámadt a halálból, és vissza fog térni, mint aki győztes a harcban. És aztán az utolsó versre rátérve újra fölteszi ezt a kérdést, mind a kettőt ismétli, az, hogy legyetek készen ti kapuk, és ki az a dicső király, hogy el ne felejtsük, a seregek ura, az Isten, ő a dicső király. És szeretném, hogy most karácsonykor ezek a gondolatok, ennek a Zsoltárnak a képei, ennek a Zsoltárnak az érzelmei legyenek azok, amik meghatározzák az ünneplésünket. Hogy lássuk az Istent, mint aki egy dicső király, és lássuk Jézus Krisztust, aki feltámadt úr, és újra el fog jönni értünk. És be fog jönni, és ez egy dicsőséges pillanat lesz. Úgyhogy egy-két alkalmazás, amit szeretnénk megemlíteni így a mai délelőttön ebből a Zsoltárból, ebből a szakaszból, amit meg tudunk élni a hétköznapokban, az egyik ez, hogy
hívlak, hogy bátorítsuk is egymást, meg most is éljük meg azt, hogy meglátjuk az Istennek a dicsőségességét. Az Ószövetségben rengeteg történetnek talán az egyik legnagyobb és legjobb alkalmazás az, hogy szívből dicsőítjük az Istent, amikor ráismerünk, hogy ő milyen. Hogy az ő természete, az ő hatalma, az ő ereje rajtunk, bennünk, az ő munkája milyen. Dicsőíthetjük ezért őt egyfolytában, és minden nap emlékeztethetjük magunkat arra, hogy milyen Istenünk van. Egy másik nagyon gyakorlati dolog, amire szeretnék meghívni, és ami kihívás és komoly életváltoztatás is, és amit szerintem gyülekezetként együtt is tanulhatunk, hogy meglássuk a bűneinket, hogy megvalljuk azokat. Hogy megértsük azoknak a súlyát, és az Isten elé hozzuk, hogy mi miért bántjuk őt, aki annyira szeret a mi bűneinkkel. És amikor megtörténik a bűnvallásunk az Isten felé, egymás felé, és a megbánásunk, akkor az Isten olyan dolgot ajándékoz nekünk, amihez nincs fogható karácsonyi ajándék. Tiszta szívet és ártatlan kezet, amiben megtapasztaljuk az ő áldásait. Úgyhogy szeretném, hogy ezért imádkozzunk most, ezt a két dolgot tudjuk megélni, alkalmazni, és hogy valóban ilyen módon tudjuk ünnepelni ma az Úr Jézus Krisztusnak a múltbeli eljövetelét és a jövőbeli dicsőséges megjelenését. Imádkozzunk így együtt. Úr Jézus Krisztus, nagyon-nagyon-nagyon hálásak vagyunk azért, hogy találkozhatunk veled. Annyira nem vagyunk méltók rá, annyira látjuk azt, hogy a szívünk esendő, hogy károkat okozunk magunknak, egymásnak, és szomorúvá tesszük a te szívedet is, pedig te eljöttél, és mindent feladtál. Már akkor áldozatot hoztál, amikor megszülettél. És aztán végig jártál itt a földön, tökéletes, tiszta kezekkel, és szándékkal, és szívvel, hogy az Atya arcát keresve teljesítsd a küldetésedet. És köszönjük neked azt, hogy meghaltál értünk, meghaltál a kereszten azért, hogy kifizesd azt, amit mi érdemeltünk volna. Nagyon hálás a szívünk ezért, és szeretnénk téged ünnepelni így karácsonykor, és a te dicsőségedet, a te győzelmedet a halál felett, hogy feltámadtál, és szeretnénk, hogy töltsd meg a szívünket minőségi várakozással azzal, hogy mi tényleg téged várunk vissza, és hogy ez egy dicsőséges pillanat lesz. Add ezt a dicsőséget, add ezt az örömöt, ennek a valóságát a szívünkbe, az életünkben ma is, ahogyan ma itt együtt ünnepelünk téged, és ahogyan aztán talán kisebb családi körbe vagy otthon. Töltsd be a szívünket a te jelenléteddel, és adj igazi hálát belénk azért, hogy kapcsolatunk lehet veled, hogy nem kell már hiába valóságok után sem sóvárognunk. Kérünk, hogy tedd ezt valósággá az életünkben, csak is a te nevedért, a te érdemedért és a te dicsőségedért, ezt kérjük. Ámen. Ámen. Folytassuk énekekkel. Istennek azért, hogy hallhattuk az ő üzenetét Danin keresztül, hogy a Zsoltárokból is Krisztust hirdette nekünk, mert valóban őrá van szükségünk, hogy a mi tekintetünket őrá fordítsuk. És tényleg a karácsonyi történet, meg az egész Biblia tele van paradoxonokkal, ugye látszólagos ellentmondásokkal, hogy ő a király, és mégis ő egy csecsemő. Ezt az éneket fogjuk énekelni, hogy egy király fekszik a jászol mélyén. Isten így munkálkodik, hogy amit várunk, és amire remélünk, az nagyon sok esetben nem is úgy jön el. És hogy nyissa meg a mi szemünket, hogy lássuk a kicsi dolgokban is az ő nagy dicsőségét. Egy király fekszik a jászol mélyén, Jézus az ő neve. Vállalta, hogy
kik régóta vártak a népek, Jézus az ő neve. Ő szabadít meg minket a bűntől, Jézus az ő neve. Halleluja, halleluja, angyalok énekeznek. Királyoknak királya, Jézus az ő neve. Királyoknak királya, Jézus az ő neve. Mondd el a hegyek folyamán, a boldog hírtől zengjen a vidék. Mondd el a hegyek folyamán, hogy földre szállt az ég. Kis nyája mellett tört hát, aranyámból pásztor még. Az égen földön fényár, nem volt én még így szép. Mondd el a hegyek folyamán, a boldog hírtől zengjen a vidék. Mondd el a hegyek folyamán, hogy földre szállt az ég. 100 angyal hirdet jó hír, mindenre váltunk még. A Betlehemben megnyílt, és nézett ott az ég. Mondd el a hegyek folyamán, a boldog hírtől zengjen a vidék. Mondd el a hegyek folyamán, hogy földre szállt az ég. Szerélyes jászolányban Krisztus megszületett, Isten megváltó tervét hozta el reggel. Mondd el a hegyek folyamán, a boldog hírtől zengjen a vidék. Mondd el a hegyek folyamán, hogy földre szállt az ég. Fogadjuk Isten áldását a Tesszalonikai levélből, onnan fogom olvasni a levél végéről, ami nagyon jól így az eljövetelre irányítja a figyelmünket. A békesség Istene szenteljen meg titeket teljesen, és őrizze meg a ti lelketeket, elméteket és testeteket teljes épségben, fedhetetlenül, a mi Urunk Jézus Krisztus eljövetelére. Hű az, aki elhív erre titeket, és ő meg is cselekszi azt. Amen.